Kikapcsolta a szék. Azt mondta, hogy valaki fél. Azt mondta a kutya, hogy fél valaki. Nem azt mondta. Azt mondta, hogy a világ ettől szép. Hogy elhajtotta. Látod, hogy ez is milyen lett? Ez itt látod, hogy ez itt is milyen lett? Ez is kávés lett, amikor kifolyt a kávét. Ez is kávés lett. Igen. Ez is kávés lett. Hogy lehet, hogy kávés lett tőle? De még sokkal üles. Ó, még ez is kávés lett. Ez is kávés lett.